Ez igazából figyelemfelhívása van ez a rendezvény, a sivatagosodásra szeretnénk felhívni a figyelmet, illetve azokra az elmaradt intézkedésekre, amelyeket meg kellene tenni. Tehát a táj szárazodása 50 éve kimutatható, és ehhez képest azóta hittük, tök jó ilyen techno-optimizmussal, hogy majd mi mindent megoldunk, hogyha kell, mi fölül tudunk emelkedni a természeten, de ez mára kiderült, hogy nem igaz. És most az állam kezébe ott van minden, hogy ez ellen tegyen, tehát hogy ne tüneti kezelések, ne látványpékségeket csináljunk ezzel az egésszel, hanem magába alapjaiba változtassuk meg a rendszert. Már most úgy néz ki, mint a szavanna, tehát a gyöp az sárgára ki van égve, néhány fa, amelyik még bírja zölddel, de a fák sem mind bírják, már azok is száradnak ki sorba, úgyhogy ez fog folytatódni.